Hát ha magyar LOL TV-t írt volna, egyetértek, de hogy magyar TV, ezt nem tudom, mire gondol. Nem tudom, de amúgy elvileg adásban vagyunk. Adásban vagyunk? Inkább így. Így. Ez a legpontosabb, igen. Hihetetlenül szuper. Magyar LOL TV hívja a nézőket. Nézők, jelentkezzetek. Haló. Ó, vagyunk! Basszus kúcs! Sziasztok! Na, tehát sziasztok! Az előbb már itt beszélgettünk egy... Gyorsan kapcsoljunk már egy kis szünetet, amúgy én most nagyon sokáig úgy gondoltam, hogy beszéltünk, úgyhogy... Jó, oké, mindegy. Tehát szervusztok, üdvözlünk mindenkit ismét itt az Intel Extreme Masters Katowice második elődöntőjén, ahol az H2K csapata a végső győzelemre legnagyobb esélyes Flash Wolves csapatával fog megmérkőzni. És ahogy azt korábban az interjúban hallhattátok Odaamnétől, ők elég magabiztosak, és úgy gondolják, hogy méltó ellenfelük lehetnek a farkasoknak. Elemző társam ezen a mérkőzésen, nem ezt más, mint Darcik, egyetértesz-e Odaamne megnyilvánulásával, vagy azért te is úgy gondoltad, hogy a Flash Wolves lemossa őket? Én Odaamnéval amúgy szeretek egyetérteni. Úgy gondolom, hogy egy rendkívül intelligens srác, és a felső ösvénynek az egyik ura. Vagy legalábbis volt, hogy mostanság mennyire megy neki, az már nem az én asztalom. Majdnem visszakérdeztem, hogy te mit gondolsz, de mivel, hogy jó, szóval Flash Wolves fog nyerni, nonon szerint ezt tolmácsolom így szavak nélkül is. De szavakkal mondtad. Mindegy. Te szavaid nélkül is, akkor így. Jaj. De amúgy te ezt az egész tornára mondod, nem? Tehát, hogy a Flash Wolves fog nyerni, természetesen, nem csak erre a B3-ra. Jó, igen. Rendben. Köszönjük akkor, hogy itt voltatok a Flash Wolvesnak, pedig gratulálunk az első helyhez, természetesen most pedig visszaadnánk a szót a szünetnek. Sziasztok! Na jó, ezért ne menjünk bele ennyire mélyen ezekbe a dolgokba. Aki a Flash Wolves csapatát nem ismerné, talán az H2K-t kevésbé kell bemutatni, európai LCS, folyamatosan top 3-ban tartózkodik a csapat, és kijut a világbajnokságra már 2 éve folyamatosan. A Flash Wolves csapata pedig Taiwan régióban a top 2-ben az EHQ csapatával általában mérkőznek az első helyért a döntőben, és továbbra is ők a világbajnokság részvevői tavaly és tavaly előtt is részt vettek, több-kevesebb sikerrel. De mondhatni azt, hogy a taiwani régió jelenleg talán előrébb tart, mint az európai. De érkezzünk a tiltás és választási fázisba, lássuk, hogy a csapatok milyen karaktereket hagynának bent és tiltadának ki. Hát Rengárt nem szeretné benhagyni az H2K, pedig egyébként az első választás joga náluk van, de hát ott már nem sokszor látjuk ezt a cicát. Varus tiltás még nem volt érdekesség, utolsó tiltásként ezt várnám a Flash Wolves csapatától legalább. Mert hogy ez a hős még, hát nem gondolom, hogy egy átmenést megérne első választás, viszont annál inkább Jace tilt egyébként inkább helyette a Flash Wolves egyelőre, Syndra-t az H2K. És egy Ryze tiltás az H2K csapatától, így a Flash Wolvesnak kellene Varus tiltania, vagy esetleg Camille LeBlanc párosból valamelyiket, rengeteg erős karakter maradt bent a tiltási fázis után, Maokai felső ösvényre vagy Nautilus, a középső ösvényre is van még Korki, úgyhogy bőven van lehetősége mind a két csapatnak választani. Végül LeBlanc az, aki kitiltásra kerül, így Camille maradhat egy jó választás bármelyik csapat számára. Nem vagyok benne amúgy teljesen biztos, hogy Camille tényleg megérni azt a választást. Mármint önmagában maga a karakter baromi erős, és tudjuk jól, hogy ellene Fiora vagy Shen az, aki jó választásnak bizonyult egészen ideig, de a gyengítés óta, én nem tudom, szerintem Fiora nagyon csúnyán meg tudja alázni őt az ösvényen. Hát egyelőre Est, illetve Graves-t hozza el a Flash Wolves is, ahelyett, hogy Camille-re bármiféle figyelmet szentelnének. Amúgy a Varus választás ellen, hát én inkább a Jhint vártam volna. Úgy tűnik, hogy a Flash Wolves... bent is hagyták egyébként, a tiltó listára sem került ez a karakter. Igen. Ennek ellenére Betty úgy gondolta, hogy ő Ashe-sel érkezik az idézők szurdokába, így a Zyra támogató az, aki esetleg érkezhet majd Sword Arthoz, és egy Malzahár van az H2K csapatánál, tehát a Malza-Varus kombinációt az alsó ösvényre az H2K csapata már ki is választja. Tiltásokat nem kell a Flash Wolves csapatának az alsó ösvényre koncentrálni. Karsta pedig nagyon jó Graves dzsungellel, ő kimondottan szereti az ilyen beugrok és letépem egy kombóval az ellenfél arcát karaktereket, ezért én Kha'Zix-ot is vártam volna egyébként Karszától, de ez a Graves választás is igencsak jó, míg az H2K-nél felső ösvényre Odaamnénál ott lesz majd Maokai, így érkezhet talán a Nautilus a Flash Wolveshoz. Úgy tűnik, hogy fog.
felsősvény Nautilusról beszélünk természetesen, hogyha amúgy nem választ felsősvényre karaktert most a Flash Wolves, könnyen meg lehet, hogy az A2K eltiltaná tőlük ezeket a választásokat. Amúgy még Maokai ellen a Renekton lehetne értelmes választás, működőképes választás, és mivel hogy egyelőre Nautilus hozzá a Flash Wolves, én megmenném kockáztatni, hogy ez akár támogatónak is bejöhetne egyfajta flexibilitást képviselve, mint választás. Aztán persze, mivel hogy még támogatót és középső ösvényest várunk a Flash Wolves-hoz, ezért ez gyakorlatilag a standard választási procedúra, hogy akkor egy középső ösvényes hozunk majd el elsősorban, és Swordart utoljára magának választhat majd, ezzel pedig az alsó ösvényt helyezve kényelmesebb pozícióba, illetve Ashe-t, hogyha már Varus így és úgy is egyfajta poop lesz a hátukon. Elise került tiltó listára, nem választott még az A2K csapata dzsungelbe hőst, számukra Kha'Zix is elérhető még, akár csak mondjuk Lee Sin vagy Rek'Sai. Korkit viszont a középső ösvényről kitiltják, úgyhogy ez a karakter már nem lesz elérhető, viszont akár már a mai nap látott Ari is megérkezhetne a középső ösvényre, az ő mobilitása rendkívül jó lehetne, például Varus átütő nyilvesszőivel szemben, de azért ne felejtsük el, hogy olyan masszív CC-vel rendelkezik már most az A2K csapata, ami ha egyszer elkapja a kis rókát a középső ösvényen, az egy könnyű gyilkosság lehet. Miközben egy újabb dzsungeles Ivern személyében a tiltó listán az A2K feltehetőleg véleményem szerint Kha'Zixot fogja majd kiválasztani, hiszen tankkal már rendelkeznek a felső ösvényen. Ez ára amúgy az utolsó tiltása az A2K-nek. Tehát legalább ez a karakter nem érkezik majd meg Ashe mellé. Amúgy szerintem bőven több sebzés rejlik magában Zyra-ban, mint a lövészében lehetett volna. Orianna választáson gondolkodik egyelőre Maple kezei közé a Flash Wolves. Hát kézbesítés az Nautilusnak köszönhetően én úgy gondolom, hogy már akár van is. Kezdeményezés pedig szintén megvan. Egyrészt Nautilusnak, másrészt Ashe-nek köszönhetően is, akire persze könnyen lehet azt mondani, hogy vagy akár egy éjkardja, vagy egy sejemöv, de még akár egy Banshee fight le is meg tudja fogni azt a nyilvesszőt. Viszont akkor ezeket a tárgyakat minél hamarabb meg kell vásárolni, hogy addig is legalább azok az elkapások ne érkezhessenek. Az A2K-nél pedig egy dzsungeles Kha'Zix az, ami már megmutatja magát, megmutatja szárnyait, míg valószínűleg egy támogatót várnánk. Amióta megérkezett a gyengítés Malzahárra, azóta őt támogatónak nem hozták el, bár most úgy tűnik, hogy pont erről van szó, Febüven pedig megint visszatérhet jelen esetben Galambországba. Azért egyre többet bukkan fel az idézők szurdokába ismét. Annyit változtatgatták ezt a karaktert, itt erősítjük, ott gyengítjük, itt átalakítjuk, ez így módosul, az úgy módosul rajta. De azt hiszem, múltkor olvastam egy cikket, hogy több mint 2000 változtatás érkezett már azért, mióta kijött a karakter, mióta az idézők szurdokába el lehet hozni. Ezekről vagy tájékoztatták a játékosokat, vagy csak kisebb változtatások voltak, amelyeket nem volt szükség, de a legtöbbször átdolgozott karakter, és legtöbbször belenyúltak a képességeibe. Miközben azt látjuk, hogy egy tankos támogató, Tahmkent, aki aztán igazán jó lehet a masszív CC-en, amivel rendelkezik az A2K csapata, hogy megmentse társait, gondolunként elsősorban Ashe-re. Úgy gondolom amúgy, hogy nagyon gyorsan kell majd Swordartnak reagálnia. Mert hogy kettő nyilvesszőből, én szerintem, hogyha egy kicsikét is meg tud lódulni, és tényleg értsd így, hogy kicsikét is meg tud lódulni ez a Varus, akkor két nyilvesszőből vígan el tudja takarítani Ashe-t. Hát az nem is kell szerintem meglódulni egyébként. A mérkőzés 30-35. Percére egy-egy átütő nyilvessző fél életerőt simán le tud tépni. Ha nem halad át máson, akkor igen. Egyértelműen. Amúgy az A2K elég nagy előnyt kapott a Európában vagyunk, és az európaiak, az európai csapatot részesítik nyilván előnyben. Szavaztál Flash Wolves-ra? Hát én ugyan nem. Én nem twitterezek. Látod? És ráadásul, na mindegy. Majd meglátjátok, a kisebbség néha egy győzelmet tud aratni, és nem úgy értem ezt, hogy a Flash Wolves esetleg kisebb néző bázissal rendelkezne, vagy szurkolói bázissal rendelkezne, mint az A2K, hiszen Tajvanban egy rendkívül népszerű csapatról beszélünk. Volt interjú is Kárszával is, láthattátok, kérdezték Csacsiró is a véleményét, de itt derült ki az, hogy azért az ázsiai régiókban nem vannak
nem vannak, az igen. Tehát nincsenek annyira tisztában az európai játékosokkal, európai ellenfelekkel, mint azt gondolnánk, hiszen például Kárszának első blikre nem is volt meg, hogy ki az a vízi csacsi, és csak utána tudatosult számára, amikor így kiderült, hogy így, a felső ösvényes a Unicorns of Love csapatának. Onnantól kezdve már megvolt neki, hogy milyen karaktereket hoz meg, milyen játékstílusa van, de névről nem igazán volt meg. Szerintem amúgy utána se volt meg neki, hogy őszinte legyek. De meghallgattam én is. Nem, ő azt mondta, hogy ha gangplankezik, akkor vigyázzon arra, hogy ne bukja el a tornyát. Tök általános dolgot mondottam, úgy, ha jól emlékszem. Akkor viszont nagyon okos. Igen, pontosan. Tehát, hogy tudta jó, hogy ilyen scaling GP-szerű karaktereket szereti játszani Csacsi, vagy legalábbis muszáj neki. Na mindig térjük vissza erre a mérkőzésre. Egyelőre úgy néz ki, hogy mind a két csapat teljesen defenzíven védi a dzsungel bejáratokat. Maximum Odaemne, illetve Jankos párosa az, aki elkaphatna valakit, de hát ők ketten azért annyira sok CC-vel még egyelőre nem rendelkeznek. Odaemne az, aki talán megpróbálja elhozni a penget csőröket a csemeték segítségével, ezzel pedig a kettes szintet előbb tudja majd befejlődni valószínűleg, mint MMD. Amúgy ebben az összecsapásban talán alapvetően is Malka ez, aki a cserék alkalmával egy kis előnyt élvezhet, hiszen neki rengeteg életvisszatöltési lehetősége az van. Benne. Biztos, hogy Odaemne magának szeretné ezeket elhozni, hiszen emlékezzünk vissza, nagyon sokszor láttunk olyat, hogy Maokai a csemetéket kirakja, és ez esetben vagy Kha'Zixnak segít, vagy pedig Azir középső ösvénynél katonával Azir elhozza a kis pengecsőröket, és így tapasztalati pont előnyt szerez a középső ösvényre, hogy ott lépjék meg hamarabb a kettes szintet. Ezúttal viszont inkább Kha'Zixnak a dzsungelezését támogatta meg egy kicsit. Igen. Sőt, elég nagy mértékben amúgy. Ez a passzív pull. Így se rossz amúgy. Na, Nautilus is ugyanezt megtette, viszont ő valószínűleg... Ő hozott is el egy kis pengecsört. Amúgy. Igen, így pedig akkor nem lesz a tapasztalati pont lemaradása, hiszen talán le is maradt Minionról a felső ösvény, ez mindenképpen tudta a pengecsörre pótolni ezt a tapasztalati pont kiesést. Arra pedig a játék korai szakaszában azért számíthatunk, hogy az Istuki alsó ösvény párosa jobban fog haladni. Mind az ösvénytolással, mind pedig a piszkálódással, azért ott egy mágus van a lövész mellett, nem pedig egy tank. Amúgy két romlás itala van a felső ösvényen, középsőn pedig kettő dorány gyűrűje, tehát ilyen teljesen várható kezdéseket láthatunk. Az egyetlen egy érdekesség talán az lehet, hogy Karszánál már most van egy kontrollőrszem, ezzel pedig a rálátás szeretné elősegíteni csapattársainak, viszont így kevesebb életvisszatöltési lehetősége van a játék korai szakaszában, vagyis hát gyakorlatilag az első hazatérése előtt. Egy kis cserebere fogadom, többet vissza nem adom az alsó ösvényen. Viszont még azok az átütő nyilvesszők túlságosan nagy sebzéssel nem rendelkeznek. Amúgy is 3-3 süti van a két lövésznél, tehát nem kell őket félteni. Igen, viszont Karszát igen, hiszen megérkezik Shay, Karsza pedig, hát sújtania kell, de még így is mehet tovább Shay. Elég lesz a sebzés a Karszának, hogy be tudja fejezni Shayt. A válasz pedig az, hogy igen, természetesen, Karsza hozza az első gyilkosságot, ő volt az, akit megleptek, mégis övé a gyilkosság. Mert hogy egyébként Sword Art ott volt, közvetlen a valagában Shaynek. Tehát le tudta volna követni ő is a gyilkosságot, hogyha Shay még nem is villan át. Amúgy alaptámadással tudta már csak büntetni Shay a villanás után ellenfelét. Ez azért tűnhet meg gondolatlan villanásnak, mert arrafelé menekülni nem tudott. Gyilkosságot elhozni szintén lehetetlen volt számára. Karsza pedig a csúszással tudott még kimenekülni, tehát neki még megmaradt egy későbbi lekövető villanása. Gyönyörű szép első gyilkosság amúgy. Shay talán nem kalkulálta bele a sújtásból visszanyert életerőt, amivel azért Karsza, valljuk be őszintén, nem kis mennyiséget nyert vissza, az, hogy az ősi krugot elsújtotta, miközben Nuclear az elég szép sebzést kap Betty's World Art párosától. Ne szaporítsuk tovább szerintem az első gyilkosságról a szót, a Flash volt tudta megszerezni az előnyt, és Karsza továbbra sem tágít az ellenfél dzsungeléből, próbálja mindenképpen Kha'Zixot elkapni. Kettő darab dorán gyűrűjével pedig Odaemne tud már visszatérni. Ezzel mana problémái neki biztosan nem lesznek, és talán szerintem képes lehet arra, hogy MMD nyakára tolja az ösvényt folyamatosan, mana veszteség, különösebb mana veszteség nélkül. Persze most úgy tűnik, mintha lenne, de ez mindjárt vissza is fog tölteni neki azonnal. Farm különbségekre kitérve pedig talán csak az alsó ösvény az, ami szembetűnő különbség lehet, hiszen itt bukott embert az H2K. Mégis Nuclear az, aki farm előnyt tud felmutatni.
teleportját mind a két felső ösvényes kihasználta. Jankos pedig szeretné visszaadni Karszának a kölcsönt. Bár kicsi hátrányban van, egyrészt azért, mert Karsza már a dzsungeléből lopkodott egy párat, gondolok itt a krugokra, vagy pedig a pengecsőröknél elhozottán 3 vagy 4 kis pengecsőrt is. Ezen kívül pedig ugye a gyilkosát is megszerezte, Betty pedig szépen kerülgeti az átütő nyilvesszőt, Nuklirnak kell életerő italt, vasamos sütit használnia, ebből már ő nem rendelkezik egy darabbal sem, míg Bettynek 3 darab is van. Szardártnak szerintem a vastag bőr miatt úgysem tűnik el majd túl sok életere, illetve még sütivel rendelkezik, nem úgy, mint Nuklir, akinek viszont lassan most már illene hazatérnie, amúgy talán még meg is tudja vásárolni az istennők öncseppjét is. A fogazott tőről nem is beszélve, Odamne pedig érkezhet Maple-ra, akinek hát manája nincsen túlságosan sok, de jó időben tudott visszalépni. Neki is amúgy már mind a két sütemény elfogyott, míg Febivel rendelkezik mind a kettővel. Úgy Maple-nél egyébként is gyorsítás van, tehát gyorsabban tud ellépni egy-két rajtaütés elől, míg Febivennél amúgy kifárasztás van. Ő pedig a nagy bőr sebzésre tud majd valamilyen módon reagálni. Karsza pedig majdnem meg tudja akadályozni Febivel hazatérését. Azért meglépte a 6-os szintet, akárcsak Orianna, tehát a középső ösvényeseknek most már van lehetősége egy-egy rajtaütés alkalmával gyilkosságot elhozni, vagy pedig a bóklászással, akár az alsó, akár a felső ösvényen benevezni egy kis csatára. A Nuklirnak pedig alacsony az életre, akárcsak Shaynek, nem is kicsit, a gyógyítását is el kell használni a Nuklirnek. Viszont Orianna még nem indult az alsó ösvényen, nem áll olyan jól a saját ösvényén, így biztos vagyok benne, hogy Nuklir haza fog tudni térni, akárcsak Shay. Kha'Zixnak pedig érkeznie kell az alsó ösvényre, hogy ne bukjon annyi tapasztalati pontot a Flash Wars csapata. Közben amúgy két hosszú karddal már rendelkezik Karsza. Karddal Karsza. Ez is érdekes. Na mindegy, szóval neki egyébként most már a dzsungel haladása az egy fokkal jobb kéne, hogy legyen, mint Jankos Kha'Zixnak, akinek terület és sebzése nem túlságosan sok, vagyis egy képességéből nem túlságosan sok, még Karszának még az alaptámadása is területi büntetés. 6-os szintet is amúgy már befejlődték a dzsungelesek, így a rajtaütések száma egy kicsikét szerintem hát nőhetne mind a két oldalról. Kha'Zixnak a sebzése az, ami nagy erősítésen ment így keresztül, Gravesről nem is beszélve. Viszont még egyelőre mindig csak a passzív ösvény tologatások azok, amiket láthatunk. Teljesen egál amúgy mindenhol a farm mennyiség is. Célpont különbség szintén nem alakult ki, sőt még csak kacsingatásra nagyon látok a kihelyezett őrszemekből vagy a mozgásokból. Talán Sword Art szeretne valamit a 6-os szint után alakítani, de az még nincs meg neki, úgyhogy egyelőre sztártalan nyilvessző most már elérhető Bettynél. Maple pedig megkapja az első kék erősítését a mérkőzésen Karszától, ha minden igaz, elég lassan megy mondjuk, de végül valóban Maple megkapja. Karsza pedig hazatér, a nyomolvasok tőrével ő már rendelkezik, őrszemeket vígan pakolgathat ki majd az ellenfél dzsungelébe, vagy akár a fontos pozíciókban, mint például a sárkányodúja körüli rész, vagy a dzsungel bejárat. Shay pedig most érkezik az alsó ösvényre, gyorsan bekukkantott, hogy nem-e próbálja meg Graves titokban elhozni az első sárkányt, ami egy pokoli sárkány egyébként a mérkőzésen. Oriannának pedig egyelőre van Jankosra rálátása, csak lehetősége nincsen érkezni, hiszen Febiven biztosít számára a 2-2-elleni szituációba, pedig nem szeretne sem a Flash Wars, sem pedig az H2K csapata belebonyolódni. Itt pedig a rálátása megvolt Karszának Kha'Zixra, így az alsó ösvénypárosuk is visszáphúzódik. Sárkányra. Valószínűleg most már amúgy mind a két csapat igény tartana, érkeznek is a vörös pingek a déli dzsungel részébe az H2K-nek, aki mintha közelebb lenne a sárkányhoz, és ezt szólóban Jankos szeretné elhozni, viszont a közelben ólálkodik amúgy Karsza is. Az üreség lény pedig tessék, itt van, tolt fel magadnak, mármint hogy Sword Art mondta ezt természetesen, aki a 6-os szintet már befejlődte, még se ezzel nem rendelkezik halálának köszönhetően, pedig tökéletes lenne a kezdeményezés mostantól. Ja, nagyon kell Shaynek az a 6-os szint, anélkül túl sokra nem megy. 3-2 szituáció alakulhatna ki az alsó ösvényen, most viszont Jankosra meg lesz a rálátás. Így valószínűleg nem próbálkozik semmivel a Flash Wars alsó ösvény párosa. Tudják nagyon jó, hogy
Carson lemaradna Jankoszhoz képest. Jankosz viszont talán a középső ösvényre szeretne rajta jutni, legalábbis a vörös pingek ezt bizonyítják. Febivenre pedig van is lehetőség, de a vonzás hullám mellé megy. Illetve jól lépett ki Febi. És Karsza mellé lövi a végső képességét. Na ezért szereti Karsza az ilyen karaktereket. Beugrasz egy kombó és elpusztul az a csirke. Hát vagy éppen majdnem a végső képesség egy kicsit mellé ment. Villanás, villanás csere az, ami megtörtént ennek köszönhetően mindösszesen. Amúgy pont azt akartam mondani, hogy szépen lépett ki Febiben, és ezt kétszer is megcsinálta a rögvest egymás után. Maple végső képességéből ki tudott jönni villanás nélkül. Ez remek reakcióidőre van. Másrésztről pedig ki tudott még, nem kilépni, bocsánat, vissza tudott még fordulni, hogy a végső képessége Karszának ne találja őt el, rögtön a villanás után tudott visszalépni, teszem hozzá, tehát... Rálátása egyébként szerintem nem volt, hogy Karsza most a végső képességét fogja ellőni. Ezen a szinten biztos lehetsz benne, hogy tudja, hogy fog érkezni amúgy. Nem is, mindegy is, hogy volt a rálátása, várta a végső képességet, és ezért jól lépett vissza előtte, vagy előle. Igen, Jankosz pedig az alsó ösvényen próbálna rajta ütni. Rálátás elvileg nincsen, de azért a Flash Force játékosai óvatosak, hiszen nem tudják, hogy merre járhat az ellenfél dzsungelese. Rálátás pedig hát elég szűkös jelenleg az ellenfél dzsungelében. Karsza nem tudta megfelelő őrszemeket még kihelyezni. Felső ösvényen passzív farmolászás, nagyjából az, amit egy Nautilus Maokai párostól várhatunk a játék ezen szakaszában. Mind a ketten rendelkeznek kísértett kámzsával, két durán gyűrűvel, meg romlás italával, mintha csak egymást másolnák, még a farmjuk sem különbözik túlságosan. Megint a sárkány harc az, ami talán szerepet játszhat a két dzsungeles mozgásában. Már most egyébként szemmel látható, hogy Jankosz és Karsza is a közelben ólálkodik. Ha esetleg megpróbálkozna ennek szóló elhozatalával Jankosz, én szerintem robbanékony lövedék nagyon csúnyán tönkre tehetné a sárkány és Jankosz életét is egyaránt. Szordárt amúgy már takarítja is az őrszemet. Karsza is itt van még mindig a közelben, tehát ha harc alakul ki, bele tud abba szólni. Szordártot pedig megpróbálni eltüntetni nem volna túlságosan könnyű feladat, vastagbőr és a kifárasztás megléte miatt. Ráadásul még villanása is van, hogyha minden kötél szakad. Karsza eltakarítja a békát, ez visszaugrál majd a kis odujába. És most érkeznek sejék az alsó ösvény irányába, megpróbálnak az ellenfél dzsungelébe is belesni. Tökéletes a pozíciójuk ezúttal a sárkány elhozatalához, a suhanós útjárákot is elhozza Jankosz, így a bónusz mozgássebesség is az övék ezen a területen, és az állandó rálátás, de mégsem merik meg megpróbálni elhozni egyelőre még ezt a célpontot, miközben Febiven takarít ki egy mindent látó őrszemet, egy észlelő őrszemet, amely szorványos tapsot vált ki a helyi nézőtől, közönségtől. Szorványos taps, ez olyan, mint egy időjárás jelentés. Elszórtam még egyébként, búzás is várható. Na mindegy. Látod, elszórtam. Valaki mást is elszort. Na, viszont az biztos, hogy egy újabb kék erősítést fog Maple megkapni Karszától ebben a pillanatban. Tapsihar. Meg skandálás. H2K. Komolyan az? Tényleg az. Hát Európában vagyunk, nem is a Flash Force-nak drukkolnak. Jó, tudatlan nem, csak bagás. Nekem kicsit, mintha furcsa lett volna, de jó. Ja, meg elszortan LOL meccsek is várhatóak amúgy itt Katowice-ben. Kisebb, hosszabb, inkább hosszabb szünetekkel. Nem, a szünetek között még LOL meccs is várható. Mindegy, Shane-nek amúgy van villanása és végső képessége, tehát amint elérhető újra a pajzsa, akár még meg is kockáztathat egy érkezést, de nem szabad sohasem elfeledni, hogy Bettinél meg még mindig elérhető az a nyilvessző, amivel amúgy... Hát a pálya bármelyik pontján képes lehet büntetést kiosztani, rálátás nélkül hozhatja a Jankosz a mérkőzés, és az H2K első sárkányát, ez nem más, mint egy pokoli, tehát ha csak egy pillanatra is nincs a Karsza a közelben, már is ingyen van a sárkány. Ja, így most már talán beindul a buli a mérkőzésre, nem tudom, hogy ez az unalmasabb, vagy a szünetet nézni. 9-es szintet lépte meg Karsza, még mind a középső, mind pedig a felső ösvényen most már mindenki a 2-es szintű végső képességével is rendelkezik, hiszen a 11-es szintet be tudták fejlődni.
de attól nem félek, hogy akár a felső ösvényen egy gyilkosság meg is történhetne, még hogyha érkezne is bármelyik dzsungeles, akik egyébként a közelben sincsenek, és látjuk, hogy mennyit ér a végső képesség kihasználása Maokaitól. Itt viszont már érdekesebb a történet, főleg a teleport együtt. Sword Artra jön ki a vasmarok, a végső képességét használja el Shay, és utána MMD is teleportált egyébként négy ember közé. A végső képessége Shay-en majd Jankoson át. Villanást követ, MMD mindjárt meghal, de képesség nincsen, ami befejezze. A végső képességét pedig Karsza mind sebzésre, mind pedig menekülésre lehet ugye használni. Az átúgy nyilvessző sebzése kevés, MMD pedig életben marad, akárcsak az összes többi Flash Wolves játékos. Viszont így az első tornyot valószínűleg meg tudja szerezni az H2K csapata. Nem. Mármint, hogy alapvetően a lehetőség talán adott volna náluk is erre. De úgy néz ki, hogy ezt kihagyják. Jankos mozgásából legalábbis erre nem mernék következtetni. Bónusz nem arany, kösz, nem. Azt hiszem, még a mém is megvan, amire gondolsz. Helyette inkább az őrszemek. Ez ilyen Thanatos féle mém amúgy. Az ő arcával kéne ezt megcsinálni. Ha valaki megcsinálja, az hatalmas pacsit és puszit kap. Igen, a Magyar Lolté Facebook oldalára várjuk a képeket. Viszont az alsós fényen még érkeztek is az H2K csapatától a pingek a toronyra. De mégsem fordult rá sem Varus, sem pedig Jankos, akinek egyébként lett volna rá lehetőség, akik fizikai sebzéssel rendelkeznek. Azt mondták, hogy ez nem kell, majd később visszajövünk érte, hogyha még aktuális lesz. Viszont őrszemeket helyez el Sword Art, pontosabban egyet, majd utána még egyet, amit szintén leszed. Nem, ezt már nem tudja leszedni. Tehát leszed. Ez az igazi trollkodás. Az H2K játékosai, az üresség lény pedig vissza a feladónak. Alsó ösvényen a Flash Wolves az, aki szeretné, ha nem is az első tornyot elhozni, legalább egy kicsikét veszélyeztetni, hogy két lövésszel ez hát kvázi egy könnyebb fajta feladat lehet. Amúgy Jankos is érkezik ide az alsó ösvény közelébe, hiszen végső képességet sejnek lassan elérhető lesz. Így a kezdeményezés az megint jöhet. Erre megint megvan Bettinek a nyilvesszeje, de láttuk az előbb is, hogy ez nem igazán Malzahára érkezett ki. Smarok képességgel pedig lassan láthatjuk megint a kezdeményezést. De jól lép vissza amúgy a Flash Wolves. A probléma az az H2K részére, hogy kire kezdeményezel? Kezdeményezhetsz esre, de akkor be fogja kebelezni őt Tamkencs, és simán elsétál vele, vagy elszalad azzal a mozgássebességgel, amit kap bónuszba. Vagy megpróbáltad Bettyt elkapni, viszont, vagy Sword Artot elkapni, Tamkencs viszont elég tankos vastagbőr képességének köszönhetően ahhoz, hogy életben maradjon egy teljes kombó után. Hiába érkezne esetleg Shay végső képességére, nuklír végső képessége. A CC vonat, amin nincsen fék, sem tudja megakadályozni Tamkencset, hogy egy akkora betonfal, hogy nem lehet rajta áthatolni. Mérkőzés 18-19. Percénél járunk, és az is remekül mutatja, hogy mennyire passzív a mérkőzésünk, hogy 18 percet, ahogy jutott az óra, már majdnem mindenki 200 farm körül volt, középső és felső ösvényen, középsőn nagyon kiegyenlített Febiven és Maple haladása, 193-at számláltak egészen idáig. Ilyen aktív mérkőzés, ennyit farmolni? Maple közben elhozza 200 itt farmját, ami egy észlelő őrszem. Jó. Szerintem neked hiányzik egy kis szünet amúgy. Nem, viszont Maple-nek sem fog hiányozni. A kék erősítés a mérkőzésen már a harmadikat kapja, így elég sok lehetősége van kint maradni az ösvényen farmolni. A felső ösvényen egy kis csihi-puhi, ügyi, mert a maci csihi-puhi, aki ismeri ezt a kis poén, de nem sokan vagytok szerintem. Viszont Jankos a saját dzsungelében, na Edi legalább ismeri, hál' Istennek. Szerintem nem csak Nyaller. Ja, jó van akkor. Majd a szomszédnéni megmondja. Jankos pedig szépen farmolja a dzsungelét, egyelőre ez a legnagyobb történés a mérkőzésen. Meg mindig egy nulla a gyilkosságok állása, de most már lassan a második sárkányunk fog érkezni. A mérkőzésen megint az első toronyra lép ki a Flash Wolves, szám szerintem már harmadszor is. De most egyébként egy kis sebzés ki is tudnak osztani. Na és kijön a végső képessége Nuklírnak, valamint Karszának ugyanúgy. Így a
tornyot elhozni még nem lehet, de talán a következő minion hullámmal igen. A teleportok elérhetők a felső ösvényen, viszont érkezik már Jankos is ugyanúgy. A Flash Wars erre valószínűleg számít. És érkezik is egyébként a teleport a Flash Wars észéről, valamint Tamkencs a mélységi merüléssel el is kapják őt nagyon gyorsan. Maple pedig benne a buliban, kifárasztás, így érkezik a vonzás hullám, de jó a sebzés sejre. Odo Amnét nem lehet befejezni, egyelőre csak egy játékos hat meg az Istuké részéről, Sej, aki a végső képességét használta. Villog három játékos is a Flash Wars csapatából, de meghalni? Na még mit nem. Cserébe egy célpontot adhatnak oda amúgy. Az Istukének a Flash Wars játékosai. Az a torony, az nem ezt kell. Most már be kell dönteni, és mellette még amúgy a 16% sebzést is magáinak tudhatja. Jankos! Ő is meg az Istuké teljes gárdája. Nem tudom, hogy ez milyen kamera nézetet próbált ki az IEM producere, de az biztos, hogy sikerült tornyot is hozni. Így van, aminek amúgy szerintem a Flash Wars is örült volna. A kezdeményezés amúgy Tamkencs és a teleportnak köszönhetően 5 emberrel érkezne, viszont Maple egyből ki is villan, mert nem jött még meg a minél hullám, nem maradhatott magyarul a torony túl oldalán. Szordált el tud futni, nagyon-nagyon kevés HP-val oda, mert sem tudja őt már utol érni. A nyilvessző talál, de nem öl, hiába volt közel hozzá. Még egy nyilvesszővel amúgy 2-3-as gyilkosságot is akár el tudott volna hozni Nuclear, így viszont... Hát a Flash Wars hozott el egy gyilkosságot, cserébe amúgy egy sárkányt és egy tornyot is odaadtak az Istukének, szerintem ez bőven megérte a kék csapatnak. Így van, egyébként két pokoli sárkány rendelkezik az Istuké csapat, ebben a pillanatban meg is jelennek számunkra a kis emblémák, amelyek ezt bizonyítják. Középső ösvény, hát továbbra is elég farmolósan telik, a 22. percben már 230 fölött van mind a két középső ösvényes mágus, mind Azir, mind pedig Orianna. Az átütő nyilvesszők egyőre még nem fájnak annyira, de befejezte már a kardját, szellem kardját Nuclear. Karsza pedig próbál megint az ellenfél dzsungelébe bóklászni egy kicsit. Talán egy észlelő őrszemet próbáltat volna meg elhozni, de Febiven itt van, és ha ő itt van, akkor az őrszemeknek nincsen lehetőség kint maradni, hiszen az ő katonái kilométerekről tudják eltakarítani ezeket a kis objektumokat. Déli dzsungel rész, illetve a folyó rész is Flash Wars őrszemekkel teli tűzdelve látható a kis térképen. Megint egy kis cserebere a felső ösvényen. Nem hiszem, hogy gyilkosság közeli helyzet kialakulhatna egyébként a közeljövőben, vagy a távoliban egyáltalán. Első befejezett tárgya Karszának pedig egy érdekesebb Sterak lehet. Amivel egyébként a kezdeményező szerepet magára is öltheti, viszont a sebzése az talán nem lesz ugyanannyira megnyerő, mint hogyha egy Jomut vagy egy E-kardját vásárolt volna. Ezzel ő megmutatja, hogy valószínűleg MMD külön lesz a csapattól, és ha így is kéne még egy kis tankosság, majd ő jelentkezik. Ez elővetíthet talán egy Z0-ot kaput MMD eszköztárában, hogyha távol mozog a csapatától. Ez a váltott ösvénytolásban tud segíteni számára jelentős mértékben. És azért emlékszünk még a hadvezér Nautilusra, amit annó játszottak. Ez még elő is fordulhat ezen a mérkőzésen. Kíváncsi vagyok, hogy az eszköztárát hogyan építi majd Nautilus, aki most már 16-os azért lemaradt Maokai farmjával szemben, és ez nettó hátrány, tehát nem is ez az elvesztett minionok tekintetében reális. Azt pedig látjuk, hogy Kha'Zix nem próbál meg egy picit sem tankosítani, ő rámegy a sebzésre. A kék erősítés pedig Nuclearnak tulajdonítják el, ez lett volna a mérkőzés a negyedik Orianna számára. Így azonban valószínűleg majd egy kicsit sűrűbben kell hazatérnie, ez pedig megmutatkozhat majd a farmjában. Tényleg is tökény, most már hallom. Kicsit, mintha halkak lennének a srácok, de tényleg ott van a háttérben. Amúgy az E-kardja az. Most már viszont készülhet Karszán, hiszen csákányt vásárolt, ebből pedig lövészként hát talán nem fog egy határtalan pengét Graves-re építeni. Miért ne? Jogos, akkor azt fog venni. Amúgy Maple-nél pedig a Morello után elkészült már a visszhang is, tehát berobbanó sebzése az most már szerintem bőven van. Ez pedig egy csapatharc. Az elkövetkezendő időszakban tökéletes lenne, eddig is amúgy a harcok, az elkapásuk során a Flash Wars az, aki jeleskedni tudott. Ugyanéppen, hogy csak túléltek mindent, de túlélték, és ez az, ami számít.
Baron Nashor lassan 5 perc az idézők szurdokában, egyőre kilépni még nem lehetett rá, Betty elhozza egyébként a Flash Wolves csapatának az első tornyát. Az ösvény cseréje megvolt, mert az Istukének így ők az felső ösvényre átfordultak. Valószínűleg próbálják meg a lehető leggyorsabban elhozni a felső ösvényes tornyot, így rálátásbeli előnyt szerezni a Baron Nashor környékén, amit őrszemekkel egyébként már elég szépen megszereztek. Nagyon szépen fedezi, mint sej, mint pedig Jankosz a felső ösvényt. Így érkezni nem lehetett a Flash Wolves részéről, viszont ők pedig fordulnak a középsőre, és megteszik ugyanazt valószínűleg, amit a felső ösvényen Varus is tennék, hogyha nem lenne itt egy srác, akit Febivennek hívnak, és a katonáival elpusztítja a Minion hadsereget. H2K, mivel hogy egy toronnyal vezetni tud, ezért némileg az aranyban is már-már látszik egy csapda próbálkozás, amit a csemete tud leleplezni. Így pedig az ostrom helyzet kialakulhat szépen lassan. Minion takarítás pedig nem rossz, viszont Betty ezért fél életerővel már fizetett. Az átütény élvesző pedig hát épp hogy nem üti át a köpenyét annak az esnek. A középső ösvényt rohamozza az H2K csapata, és továbbra is ügyel a rálátásra a Baron Nashor környékén. A játék jelenlegi szakaszában két gyilkos, egy 2-0-ás cseremből az egyik a dzsungeles már bőven jelenthet Baron Nashor próbálkozást bármelyik csapat számára, bár inkább az H2K-nek, hiszen az ő pozíciójuk és rálátásuk sokkal jobb. Megváltásnak pedig ki kell érkezni a Flash Wolves csapatától, az áttető nyilvesszők viszont így is fájnak meg a tüskék Jankosztól. Így van, azért halálossággal most már bőven rendelkezik. Töltésidő csökkentéssel úgy szintén a fénycipő, illetve a szellemkartnak köszönhetően. A kezdeményezés a Flash Wolvesnál most már lassan érkezhetne, hiszen csapatharcban alapjáraton most ők lehetnek erősebbek. Feltéve, hogy néptől. A vonzás hullám egy olyan képesség, amely hatalmas előnyér lehet egy csapatnak, és ennek a sebzésnek a hát kimaradása pedig vészes lehet, míg az első óceán sárként a mérkőzésen a Flash Wolves csapata tudja megszerezni. Ez számukra egyébként talán a legjobb sárkány, de erre majd kitérünk, de Jankosztra nagyon szép a vasmacska, oda, de benne a buli közepén fél életerőt veszít, Maple pedig kapja az átütő nyilvesszőt, amiből fél életerője nagyon gyorsan el is tűnik. Nuklírnak kellene lennie a célpontnak, őt azonban nagyon nehéz lenne elkapni, a kristály nyilvessző hatalmas gól se és Febiven közt, a tornyot pedig éppen, hogy csak sikerül megvédeni a Flash Wolves csapatának. A kezdeményezés nem volt rossz, viszont talán a sebzés lekövetés problémás volt, Jankoszik MMD-t sebzik. Nem volt önmagában rossz, viszont a vasmacska igen, Jankosz itt túléli. Hát láthatatlan volt, MMD-nek nem jött be, a pajzs pedig éppen hogy csak elég az átütő nyilvesszővel szemben. Annyira akkor még sose sokat még. Az a Varus viszont a robbanékony lövedék az szép. Minion takarításra és talán még torony védelemre is ez elégnek bizonyul. De hát mindegy is. Csapatharc nem alakult ki, nem mert egyszerűen bemenni a Flash Wolves, illetve amikor be akartak volna és kezdeményeztek volna egy nyilvessző formájában vagy egy vasmacskába, ez kétszer is megtörtént, akkor egyik sem tudott találni. Úgyhogy maradunk még mindig a passzív, farmolgatós, ösvénytologatós játékunknál. Megjegyzem, még mindig tud vezetni egy toronnyal az H2K, most már majdnem kettővel. Majdnem tudták tovább növelni ezt az előnyüket a Flash Wolves-zal szemben. És egy kis érdekes tájválasztás a felső ösvényen MMD-nél, hiszen a szellemarc valamint a naptűzköpeny után azonnal egy higansejemövet vásárol, akkor azt hiszem, hogy az előző küzdelemben sej végső képessége, mikor rájött ki, azért azt mondta, hogy na jó, akkor ezt így hagyjuk, ezt anyagoljuk, miközben szép az eltanájdodítása a békának. Tehát mind ő, mind pedig Betty most már rendelkezik ezzel a tárgyal, az H2K pedig bedönti a harmadik tornyot is. Most Febi van az, akire nagyon-nagyon nagy szerep hárul az H2K-től. Gyakorlatilag ő az igazi sebzés hordozójuk, ez csapatharcra is igaz amúgy. Tehát amikor az előbb azt mondtam, hogy a Flash Wolves erősebb lehet, akkor tényleg nagyon sok múlik azon, hogy a vonzást hullám talál-e, mert ha nem, akkor a katonák szanasz szét apríthatják a Flash Wolves, tényleg mészlik be. Most pedig talán már a negyedik toronyra léphet ki az H2K, mélységi merüléssel védekezni a Sordard. Az égső képessége Karszának pedig minion takarításra megy ki. Egyelőre jobb a pozíciója az H2K csapatának a Flash Wolves-zal szemben, köszönhető ez például Azir tornyának.
amely beszorítja a Flash Wolves csapatát. Ugye a kettes szinti tornyok minimális életerővel, és valószínűleg minimális ideig lesz már csak az idézők szurdokjában egy építmény, de Nuclear nem tud alaptámadásokat kivinni eddig a pillanatig, a vonzás hullám pedig mellé megy, így nem lehet kezdeményezni a Flash Wolves részéről. Nuclearnak szép volt egyébként a végső képességem, bezónázott, itt ott elég közel lépni ahhoz, hogy a tornyot sebezni tudja, majd bedönteni tudja. Lassan amúgy jöhetne már a következő, egyben harmadik sárkányunk a mérkőzésre. És nem bánnám azt se, hogyha ez vagy egy hegy, vagy egy pokoli sárkány lenne, mert amennyiben megkapja az H2K a 24% sebzés fölényt, akkor felülően ezt a meccset le fogja kerülni, ezt garantálom. Így is amúgy előnye az H2K-nek van. Miért néztél így? Ja, mert Flash az ellen mondtam? Nem, a proféta beszél belőled, úgy érzem. Ábel beszél belőlem? Ábel. Erre most egy zeneszemtött eszembe, az Ábel a kábel rengetegben. És ezt több értelemben a csapattársak talán értik majd. A Sword Art takarít egy őrszemet a középső ösvényen, Nuclear pedig a vörös szederhát erősítést fogja begyűjteni, így majd rendelkezik némi lassítással és tényleges sebzéssel a következő csapatharcra, már mennyiben az kialakul. MMD külön mozog a csapatát, mint ahogy arra számítani is lehetett, de talán egy jégkesztyű az, ami az eszköztárába érkezik, majd így a váltott ösvénytolása a ragyogásnak köszönhetően hatékonyabb lesz. Ezen kívül még lehetőség lenne számára egy fagyos szív, viszont jelen esetben kompozíciókat tekintve nem érzem, hogy erre túl nagy szüksége lenne a Flash Wolves csapatának. Alaptámadásokat használ ugyan Kha'Zix is, meg Varus is, de ezeket lassítani nincs túl sok értem, így a passzívját nem igazán tud neki használni. Nem úgy egyébként odám neki szintén rendelkezik eme tárgyal, és Ash azért jócskán haj az a támadás sebességre, elég ha azt nézzük, hogy a hurikán ott van az eszköztárában. Nem is rossz a sebzésem úgy MMD-re, aki a tank, vagy a tank kéne, hogy legyen legalábbis. Febiven és Nuclear mégis eléggé meg tudták csiklandozni a hátsóját. Amúgy Karsza az, aki most futhat, viszont Shay. Vagy Sword Art, Villa. Ezért Shay általában a végső képességeit Sword Artra használja, vagy MMD-re, tehát tankokat találja meg főleg ezzel. A vasmacska közben oda M4-t nem tudja elkapni, behúzni. Gyilkosság dús mérkőzésünk van, így a 33. percben már kettőt el tudott hozni a Flash Wolves csapata. Az H2K-nek pedig fél óra is kevés volt ahhoz, hogy bárkit meg tudjon ölni. Valószínűleg azért, mert rendkívül... Láttunk már falba villanást, de most falba ugrást láttunk Kienkosztól. Őróla mondhatjuk, hogy ő fejjel megy a falnak. Jelenleg ráállítás a pályára nem sok van Graves füst gránátjában. A felső ösvényt próbálja Maple megtolni. A következő sárkányra pedig lehetősége talán az H2K-nek lenne, viszont bekeríthetik őket a Flash Wolves játékosai, hiszen MMD-re rálátásuk jelenleg nincsen. Azír jókőműves módjára pedig felhúz egy tornyot, ezzel az egyetlen egy kis mozdulattal pedig derékba töri minden lehetőségét a Flash Wolves csapatának a kezdeményezésére, és MMD kerül még bajba. Izolálva van, így Jankosznak jelentős sebzése van rá, még akkor is, ha tankos villan, majd utána még húzza a vasmacskával magát, a torony alá pedig nagyjából kétharmad életerővel, nem ennyit ér az izolálásra. Jelentős sebzés, ugye? Így van, így van. Kellett volna lennie, hiszen még sújtotta is egyébként. Whatever. Nem volt túlságosan jelentős a jelentős sebzés, na. Maradjunk annyiban, közben amúgy őrszem mellett fog hazatérni Maple, de nem volt rálátása arra az őrszemre. Mérkőzés összességében negyedik. Elemi sárkányát tudja elhozni Jankos az H2K csapatának javára. Ezután most már biztos, hogy ősi sárkányunk fog érkezni. És így az első óceán jelzőt is megkapja a kék színekben játszó csapat. Három sárkány az egy ellenében. Azért, hogy az H2K elhozta ezt a sárkányt, mert így a Flash Wolves nem tudja. Tehát az átütő nyilvesszők armadája elég jelentős életerőt vehet el a Flash Wolves játékosaitól, amit nem fognak tudni így gyorsan visszaregenerálni, mint két óceán sárkányjal tudnának.
Jelen pillanatban a rálátás megszerzése a cél mindkét csapat számára, egymás után teszik ki az észlelő őrszemeket és takarítják ki a lencsékkel az ellenfél őrszemeit. Betty megtolja a felső ösvényt, Swordart pedig biztosít számára. Ők bármikor mélységmerülésen menekülhetnek, hogyha esetleg érkezne. Az H2K csapata erre azonban nincsen próbálkozás, MMD az alsó ösvényre vándorol, és ott fogja megtolni a minionokat. Elég messze ő most a Baron Nashor környékétől, ahol vegyes a rálátás, rendelkezik mind a Flash Force csapata, mind pedig az H2K ezzel, miközben a vörös szederhátat meg fogja kapni valószínűleg Betty. Így is van Karszától. Teleportja azonban MMD-nek elérhető, érkezni ezzel majd fog tudni, ezt az észlelő őrszemet pedig az H2K csapata elhozza, így 100%-ban övék a rálátás a Baron Nashor környékén. Most már Maple nekem ugye elég jelentős kéne, hogy legyen a sebzése, sőt, ugyanúgy Febivennek is, hiszen... Ez nem tudom mi akar lenni, eddig a pillanatig, hiszen érkezik MMD teleportja, a végső képesség Nuclear-tól elkapja Swordartot, majd utána Karszát. A megváltás három emberre érkezett ki a Flash Wars részéről, míg csak Odaamnét tudja gyógyítani az H2K csapata, de nincs is szükség másra, Odaamnak kapott még némi sebzés, de nem jelentős, Swordarték pedig Karszával egyetemben egy mélységi merüléssel vándorolnak a középső ösvényre. Az H2K csapata viszont megindul ilyenkor lassítani, nem tud, Karszának jó volt a csúszása. Baron Nashorunk egyébként egy teljesen valid célpont lehet 37 percnél. Jankosznak elég sok sebzése van erre a célpontra, nyilvessző talál, Febiven Viszlát! Bocsánat, át akartam venni az akció, de persze. Mire kimondtad, hogy Viszlát, addigra meghal. De ez jellemező, nem fogom. Megkezdi a Flash Force csapata a Baron Nashort egy gyilkosság után, erre van is lehetőség, és viszont is itt van a közelben, Jankos pedig hát nem arról híres, hogy szereti átengedni a Baron Nashorokat. A Flash Force csapata ott is hagyja, Odaamnira jó a vasmacska, nem a megfelelő célpont, Nuclear kellene, hogy legyen. Jön a mélységi roham, viszont erre nincsen lekövetése a Flash Force csapatának. A Baron Nashort sikerült megállítani, Bettynek pedig egy nyúlfarknyi életereje maradt már csak, az H2K kiszorítja a Flash Force csapatát a Baron Nashor odujától, és akár meg is indulhatnának a középső ösvénye, hiszen minionjaik vannak. De a Flash Wolves az, aki inkább azt mondja, hogy elmegy ösvényt tolni, a felső ösvényt választják, és ez a kettes szintű torony be is fog tölni, MMD fog tudni biztosítani számukra, Odaamne érkezik, és azért nem vállalja be a rizikót a Flash Wolves, ott marad a torony is. Elkapás az talán várható most, hiszen Shay, hogyha megtalál akárkit, nyakon okáthatja egyből. És amúgy Maple talán egy kicsikét elől van, villanás ugyanis Jaynek van, Maplenek pedig sem az, sem pedig a gyorsítása nem elérhető, viszont jó időben még vissza tudott lépni. Az őrszemet is remekül tudta kihasználni, a távolban látás az ilyenkor nagy segítség tud lenni, Baron Nashor pedig nem szereti, ha naptűzköpeny égeti. Swordart és MMD a bokorban, az észlelő őrszemje tudják, hogy ott nincsen rálátás az H2K csapatának. Az H2K pedig nem volt annyira bátor, hogy arccal bemenjen és meglessék azt a pozíciót. Viszont már mélységi merüléssel érkezik Swordart, valamint nice. MMD. A Baron Nashor viszont elpusztul. Rendkívül gyorsan az H2K csapatának részéről. A 39. percben azért nem olyan nagy ellenfél már a Baron Nashor sem, mikor majdnem kész eszköztárakkal kell szembenézni. Úgyhogy az H2K csapata három sárkánnyal, Baron Nashorral joggal nevezhet be végre az első gyilkosságára az elkövetkezendő 4 percben. Nem kell gyilkosságára, nekünk is lehet meccset nyerni. Lehet. Ugye Baron Nashor a Kha'Zix-nak és mellette Azir-nak is rengeteg sebzése van. Varus-nak pedig nem kell, hogy legyen. Ő elég, hogyha ott van és mutatja magát. És igen, egyébként lehet, hogy a gyilkosság is most egész szépen mutatna az H2K-nek, de én szerintem megelégednek majd pár elhozott toronnyal. Odaamne például az alsó ösvényt már tologatja is bőszen. Erre érkezik a védelem a Flash Wolves-tól, viszont itt van és felzár az H2K minden tagjával. Jankoszról lehetett levenni az épengét, aki takarítja egyébként az őrszemet. Onnan be tud ugrani bármikor. Az ágyús minion pedig Baron Nashorra felerősítve természetesen a lőtávon kívülről tudja sebezni
a tornyot. Nem is értem Ash, miért nem próbálja meg elhozni azért tornyát, hogy meg tudja tolni az ösvényt esetleg. Az igaz, hogy védekezni kell az alsó ösvényen, de erre ott van Maple. Ilyenkor pedig minionokat takarít a torony, ebben a pillanatban dől be, és a több frontos rohamozással az H2K csapat a tornyot, de tornyokat fog tudni inkább elhozni. Ez pedig akkora arany előnyt jelent számukra, jelen esetben 2000, ami még tovább nőhet. Itt talán lesz lehetőségük arra, hogy befejezzék a Flash Force egy-két játékosát, de a minionokra túl jó a takarító képessége a Flash Force-nak. Az átütő nyilvesszők problémát okozhatnak ugyan még, de ezek az ágyús minionok jobban zavarják szerintem őket. Aminek ráadásul közelébe sem tud férkőzni a Flash Force. És úgy tűnik nem is ez most a legnagyobb problémájuk, hanem hogy három emberrel megkezdi az H2K az ősi sárkányt. Az élet ereje ennek a dögnek nagyon gyorsan tűnik el. Nyilvessző érkezik! Febiven találja el. Viszont a nuklír végső képességét használja egyébként zónázásra. Lángol az H2K. Látjuk a közönség. Az is lángol. Ja, vörösek meg kicsit tapsolnak. Tenyerük lesz piros majd szerintem a sok tapsolástól. Mindegy, azért a két pokoli sárkányt, meg azt az egy óceán sárkányt felerősíteni nem egy rossz dolog, én úgy hallottam. Az ősi sárkány erősíti a Baron Nashor mellett az H2K csapatát. Most vagy soha? Az első gyilkosságért előre csapat. Így van. Vagy a mérkőzés. Nem kell hozzáállni, te mondtad. Vannak még amúgy külső tornyok, amikre benevezhetnek az H2K játékosai. Mind a felső, mind az alsó ösvényen egy-egy elérhető ebből. És mégis amúgy úgy tűnik, hogy a középső ösvényt erőltetik nagyon. Az inhibitor az első számú célpontjuk, így, hogy megvan még ez a két iszonyatos erősítésük. Amúgy erre talán még van is lehetőségük. Nem látom pontosan, hogy mennyi idő az, ami még elérhető a Baron Nashorból, de úgy gondolom, hogy egy hullámot még azért legalább fel tudnak erősíteni. Jön is Jankosz, hogy felgyorsítsa a minél hullámot. Odamne ugyanezt teszi az alsó ösvény, és ez a torony szerintem meg is lesz lassan. Meg kell lenni, MMD-nek nincs megfelelő minion takarító képessége ahhoz, hogy ezt megmentse. Ráadásul vissza is kell lépnie, hiszen Inhibitort nem szeretne bukni a Flash Wars csapata. Sokkal fontosabb ez a torony, mint az alsó ösvény külső tornya. És kapja azért bőven a sebzést egy minion hullámból is ez a torony. Fáj a Flash Wars csapatának ez a roham, ha nem is a játékosoknak, az épületeknek biztosan. Na, 8 óra van. És már megy is a negyedik meccsünk. És amúgy ez is úgy néz ki, hogy meg lesz mind a három mérkőzés kihasználás. Ne is mondd még, jó, hogy az utolsó BO3-ra jöttünk, mi? Igen, igen, igen. Gyertek 4-5-re, addig lehet végés lesz. Kérlek. És még a döntőt el se kezdtük. Mikor végzünk? Éjfél után? Mindig azt látjuk, hogy Graves a végső képességét használja minion takarítása. Nagyon meg szeretné védeni ezt a tornyot a Flash Force csapata. Egyfajtán mutatják nekünk a karakterek közötti arany különbségeket, ami egy ezresben nyilvánul meg támogató és felső ösvényes pozícióban, most már ott inkább 1500, de az, hogy a tankok erősebbek, most az egyik tank a másiknál ennyivel erősebb, nem feltétlenül nagy különbség, ráadásul remekül tud zónázni Orianna, így nem nagyon lehet a torony közelébe sem menni. Jankoszt megpróbálja, és utána ugrik is kifele, nehogy elkapják. Odamna pedig tudja tankolni a tornyot, a megváltás pedig gyógyításra érkezik ki. Swarrar fél életerőn, a torony pedig annál is kevesebben rendelkezik. Az ősi sárkány már nem erősít, a Baron Nashor szintén. Odamnét a torony viszont bögdösi egy kicsit, akár csak Betty sortüze, mind a minionokat, mind pedig az ellenfeleket. MMD próbál minden egyes sebzést felfogni, őt találja el először az átütő nyilvessző, hogyha valakit muszáj, és a további beérkező sebzés is őt találja el. Az éjszakai megunja a rohamozást, látják, hogy nem fogják tudni bedönteni ezt a tornyot, így hazatérnek vásárolni. Szerintem amúgy most járt le róluk a lángolás is, a Baron Nashor is, és felgyülemlett rajtuk, jól látható, hogy hát fejenként egy 1500-as arany, igen, nagyjából, amit hogyha most elköltenek, azért a következő csapatharcban jóval erősebben, egy fél tárgyal erősebben tudnak megérkezni. Az azért nem kevés. Például ez két őrangyalt jelent. Az H2K oldalán Jankosz és Odamne személyében. Közben pedig a minionök végzik a dolgukat, és egy toronnyal segítik meg a Flash Force előre haladását. Garza elhozza a suhanó sutyerákot. Ez egy percig lesz majd ott a Baron Nashor odujában. Garzának pedig ki kell csúsznia, mert
kapott némi sebzést Jankosztól, végső képességét nyilvánvalóan nem használta el, azért Jankoszára szükség nem volt. MMD pedig lassít, őt így elkapni nem igazán lehet, hiába érkezik a kis csemete. Jankosz pedig a felső ösvényre érkezhet talán egy kicsit megtolni, Karsza pedig hazatér. 30 másodperc nagyjából, mire a következő baronnasor éledni fog. Épp hogy lejárt az előző, de már itt is van a következő. Azzal pedig már tényleg elhozhatnak egy gyilkosságot az éjstukések, most már nem viccelünk. Azért ne várnál túlság. De egyébként az, hogy a baronnasorra kilépjenek, az tényleg reális számukra, hiszen az előbb is gyorsan hozták ezt el Sordart, pedig... Oh, megvan! Az első gyilkosság az éjstuké csapatának a 46. percben, teleport közben Odoamnétól. MMD-t sikerül elkapni, a Jankosznak kellene jónak lenni a sebzés, azonban nem látszik. MMD-n egyelőre használja közben a Higan sejemövét, ez is rendelkezik, és megvan a második gyilkosság is az éjstukének, ha egyszer egy üzletbe indul. Maple pedig a középső ösvényen hozza el az éjstuké első külső tornyát. Meg a második. Azon gondolkodtam, hogy miért első? Hát a középső ösvényen első. Jaj, a középső ösvényen. Aztán a másodikat. Így már értem. A baronnasor cserébe megvan az éjstukének, és fordulhatnak is akár Karszára, akinek viszont még egyelőre megvan az éjkardja, és az el is tűnik. Zsír. Volt, nincs. Viszont Maple nem tágít, tehát ő megy tovább a középső ösvényen. Szeretne még egy tornyot elhozni, hazatért most már Kha'Zix, ő meg fogja tudni állítani Maple-t. Legalább az annyiban, hogy az inhibitort ne hozza el, mondom én! És ez így is van, villanásra villanás. Nagyon megijedtél. Igen! Ez a szinkron villanás gyönyörű volt, ez nagyon tetszett. Az inhibitor pedig most már dől a felső ösvényen. Maple és Jankosz pedig farkas szemet néz egymással, pedig egy csótányról és egy robotról beszélünk. Itt pedig érkezik már a teleport MMD-től, oda lehet a célpont, nuklirékra érkezik. A mélységi roham és jó a császári fangsz teljes mértékben ki lehet zárni az ellenfeleket. Maple látjuk, hogy 1-0, majd 2-0. Ász, ja nem, még nem ott nem tartunk. MMD pedig elveszíti az őrangyalát. Maple gyorsabb lesz-e, mint a csatározók? A középső ösvényen közben a MMD is meghal, Maple-nek haza kellene térnie, ő azonban ezt nem érzi át. Odámnak két tornyot tankol egyelőre, passzívjával bőven vissza tud tölteni elegendő életerőt, hiszen szellemarccal rendelkezik, és Maple még mindig nem tér haza, csak ebben a pillanatban kezdi meg a haza teleportást. Talán a Swordart elég ideig tudná üldözni az éjstuké, de nem tudja, hiszen azért 4 másodperc alatt hazatérnek a baronnasor miatt. Lássuk. Nyilvessző pont Odoamnét kapja telibe, őt az annyira nem zavarja szerintem, viszont a robbanékony lövedék szépet sebzett Karszától, kár, hogy ott volt a kifárasztás, Bettynek pedig futnia kellett, ez még az Eleven szabjáját és gyorsítását is el kellett, hogy használja. És miután nem volt semmiféle fennmaradó sebzés, mi vagy a két lövész egyébként likvidálva lett teljesen, így visszavonulót fújt a Flash Wolves, kinyomtak mindent, nem volt elég, hát akkor ennyi volt. Itt a vég. Rap sztár arcig. Ő lett tanulta. Na, akkor jó. Te is tanulsz valamit. Viszont Maple annyiban jól válaszolt erre, hogy elhozott 3 tornyot a középső ösvényen, meg egy inhibitort. Ráadásul meg tudta ölni még Jankoszt is, így leesett az őrangyal, ami azért az elkövetkezendő csapatharcokban még jól jöhet. Az egyetlen egy őrangyal, ami fent van jelenleg a mérkőzésen, az Odoamnénál található. Maokai egyébként is nehezen eltakarítható, ez a tárgy pedig ad neki még egy esélyt. Ezt a tárgyat egyébként épi már Tamkencs is, Febivent pedig elkapja egy kristály nyilvesszővel, de jön az Zonya, majd a megváltás Swordartól, a vastagbőr millió életerővel és pajzsaruházza fel, de ez is kevés. 2 végső képességet használ el a Flash Wolves csapatának elhozatalára, és Tukének pedig villannia kell, tehát a Flash Wolves csapata Flash Wolves csapatának támogató játékosára, csak a támogató maradt le, Odoamne pedig éppen hogy csak megtartja az őrangyalát, hazatér majd utána, vissza kell battyognia, hiszen teleporttal ő nem rendelkezik. Még nagyjából fél percig valóban nem. Utána pedig, hát maximum a felső ösvényre mehetne, ahol semmit nem tud elhozni, hiszen 2 percen belül amúgy az ősi sárkány is ilyen, maximum odajöhetne a teleporttal. Így viszont valószínűleg ő is maradni fog a csapattársakkal, és az alsó ösvény inhibitort védő tornyát fogják tovább piszkálni. Figyelj, jó teleporttal életben lehet tartani a minionokat, be lehet menni torony alá, az úgy azért már parti képes. Ezt rossz teleporttal is meg lehet tenni, csak más a végeredmény.
Ez így van. Viszont ebben a pillanatban elérhetővé is vált Odamne számára ez a képesség. Azt pedig látjuk, hogy a Super Minions Vadet bedobja a kezdőre. Jó helyen van az ott. Újabb kristály nyilvessző, ezúttal Odoamnét sikerül eltalálni, majd utána a vasmacskával is. Nem rá kéne kezdeményezni, srácok. Nagyon nuklírre egyébként végső képessége Nautilusnak. Odoamne fél életerőn. Ő legalább veszített belőle, valószínűleg három alaptámadással meg a passzívjával ezt vissza fogja tölteni magának, de szép volt, srácok. Illetve még mindig megvan az őrangyala, hogyha minden igaz. Így van. Amúgy látszik is rajta, hogy ott van mostantól kezdve. Hát a végső képesség is ráérkezik ki. Nagyon szeretnék lepiszkálni Odoamnét. Maple-re pedig pont nem talál az átütő nyilvessző. Jól ugrik vissza Jankosz. Ilyen piszkálás formájában ez meg is marad. Haza kell viszont térnie Odoamnénak. Ez teljesen bizonyos. Teleportal azonban most már vissza tud érkezni. Nem kell slattyogni azért, hogy fa nem túl gyors gyalogszerrel. MMD az előörs, és próbál valakit vasmacskájával berántani, behúzni, és úgy érzem, hogy csalogatja kicsit az H2K csapata, a Flashwolves játékosait, akár bekeríteni őket, vagy elhozni az ősi sárkányt, erre lehetőség van, de gyorsnak kell lenniük, mert ha Maple ide érkezik, akkor csapatharc potenciálja van a Flashwolvesnak. Hiába az aranykülönbség, a mérkőzés ezen pontján ez már egyáltalán nem számít. Két sejemöv ott van a Flashwolves csapatánál, és egy eleven szabja, tehát összességében három lehetőségük. Kilépni azonban nem fognak az ősi sárkányra, ezt átengedik az H2K csapatának. A mérkőzésen ez a második, az 52. percben járunk. Megint lángol az H2K. Meg a stadion. MMD-ek visszavonulnak, és most az inhibitor újjá fog épülni a Flashwolves csapatának számára. Teljes eszköztáron most már nagyjából mindenki a támogatókat leszámítva, bár az őrangyalát most már be tudta fejezni Tamkencs is, az észlelő arszámnak még egy helyet hagynak, eleven szabját még tovább tudja építeni esetleg MMD és Karsa, ezen kívül más arany költekezésen nincs szükség az elixíreken kívül. Az inhibitor pedig megpróbálja az H2K csapata elhozni, hogyha már újjá épült. Sejűnek pedig jó a némítása, az áttő nyilvessző pedig, ahogy beszéltünk róla, több mint fél életerőt már most elvett. Az inhibitor dől, és fordulhat át a középső ösvényre. Már is az H2K csapata, MMD próbálja bekeríteni őket. Hát a vasmacska inkább menekülés célját kihasznál, mint sem kezdeményezésre. Jankosz is rendelkezik most már az őrangyallal, a második inhibitor még nem dölt be, és most már bedölt a mérkőzésen a Flashwolves oldalán. Az H2K-nek már réges-régen felé épült az inhibitor, nekik nem kell figyelniük arra, hogy a középső ösvényen érkeznének esetleg szuper minionok. Az alsó ösvény az utolsó, ahol célpontot hozhat még az H2K csapata, ennek megfelelően fordulnak is ide. Közben két másik ösvényre kéne odafigyelni a lassan a Flashwolvesnak kezdeményezés. Na de kire? Hú, Karsza is kapja a sebzést, akárcsak Sword Art. A torony viszont dől, Nuclear tudja befejezni. MMD fél életerőn, sőt még az alatt. Karsza szintén, Sword Art útszint. Nem igazán tud a Flashwolves csapata kezdeményezni, mert már most nem rendelkeznek semmi életerővel. Elég volt Nuclear-tól két átütő nyilvessző. Két Nexus torony alatt talán nem próbálja meg az H2K megnyerni a mérkőzést, úgyhogy öt karaktere is életben a Flashwolves csapatának, de sok-sok Super Minionnal már azért nem lehetetlen küldetés, és nagyon gyorsan tudja Nuclear takarítani az ellenfél minionjait is. Valamit kezdenie kell a Flashwolves csapatának, mert bele fognak fulladni a minionokba. Nem is kell ide minionom, hogy most már nem nagyon gondolom, hogy oda tudnak menni megvédeni a bázist. A Sword Art viszont MMD-vel érkezik, MMD-nek villám gyorsan tűnik az életereje, hiába a pajzsok. Oh. Bettinek is tűnik el, Febivenre pedig kijött a vonzás hullám, a megváltásból viszont nem kap semmit. MMD még nem hal meg, Sword Artnak pedig nagyon jó a vastagbőr képessége. És meghal először Shay, majd utána Nuclear, fordított sorrendben egyébként gyorsabban sikerült befejezni, végül Nuclear Febiveniknek menekülni kell. Jó volt a kezdeményezés a Flashwolves részéről, és még Maokai-t is sikerült befejezni. Leesett az őrangyalról a végre valahára, és az első halálát ő is elszenvedte. Visszajátszás. Ahol láthatjuk is a kezdeményezés Sword Art be tud menni kettőd magával, tehát két tank így beérkezik a háttérbe. Be is ugrottam, ugyan kozdasebzés, bőven nem volt elég a nyilvessző, pedig pont Febiverre talált.
Ráadásul Nuklért iszonyat hamar fel lehetett robbantani, így nem volt sebzése az éjstukének. Az egyik zonyában volt, a másik pedig már réges-régen meghalt. Így menekülni kellett, de cserébe hátra kellett, hogy hagyjanak mindenkit. Jankos pedig kevés manával, villanás meglétével és még őrangyallal együtt el tud jönni a csata színhelyéről. Ez én szerintem nem egy határozott harcoló kijelentés volt a részéről. Baronnal sorra úgy tud kifordulni még a Flash Wolves, hogy három halottja még mindig van az éjstukének. MMD-nek teleportja van, viszont neki a bázist kell védenie, hiszen a minionok rohamoznak. Nexus védőtornyot nem szeretne bukni a Flash Wolves csapata, ez azonban megtörténik. A Baron Nashort pedig el tudja hozni a Flash Wolves, ez könnyíti azért a védekezési készségét MMD-nek, hiszen felerősíti a minionokat. A vörös szederhátát hozzá először Jankos, majd utána a krugokat, ez már szerintem csak ilyen erőfiktatás, vagy unatkozok, és azért csinálok valamit, aranyra már nincsen szüksége. Sword Art pedig a minionokat úgy takarítja, hogy feldobja az obeliszknek jó étvágyat. Sejék érkeznek a középső ősvényen, Nuklearrel. Minionok már felgyülemlettek a Flash Wolves részéről. Megpróbálhat talán ott valamit alkotni az H2G csapata, de továbbra is három inhibitor minuszban a Flash Wolves. Ezeket valahogy ki kell védekezni, amíg ezek felépülnek, majd utána az H2K ellenében úgy kezdeményezni, hogy ezeket meg is tudják tartani. Na ez a kettő együtt már talán túl nagy falat lesz a Flash Wolves számára, bár a Baron Nashor sokat segíthet ebben. Ó, és egy ZZ-rot kapunk. ZZ-rot, az mindig jó, hogyha van, amúgy ezt most sem tudtam megépíteni magának, még nem jutottunk el arra a pontra, így cirka 57 perc után, hogy Flash Wolves-ból is mindenki ebből lerakjon egyet, bár egy amúgy már náluk is van. Ez pedig, ha jól látom, gyors visszacserére elegendő is volt. Nem láttam, hogy kivásárolta meg, de szerintem tök mindegy is, úgyis lesz még belőle sok, ha ez a mérkőzés tovább tart. Na hova tovább, 57. percben járunk, könyörgöm, és volt kemény 11 gyilkosság a mérkőzésen. A Jankos kap egy sortüzet, nem látszik meg az életerején a tüskék miatt, itt pedig a második Nexus védő tornyot püfölik már a szuper minionok, fél életerőt le is lehet tépni, ennél tovább azonban H2K ezzel a rohammal nem tud menni. Hamarosan életni fognak egyébként az inhibitorok minden ösvénye, hiszen nagyjából egyszerre tudta ezeket elhozni az H2K csapata, és megint kezdeményezés Sword Art, valamint MMD révén. Jankos nagy bajban, ő elveszheti az őrangyalját nagyon korán, de jó használja a végső képességét, Nuklear pedig megkapja a mélységi rohamot. Szép a végső képessége Oriannának, gyilkosságra azonban nem elég, mert Jankosnak ott az őrangyala, és utána még ki is tud villanni, majd ugrani. Jankos nem hal meg, a szuper minionok viszont döntenék a tornyokat, figyelnie kell a Flash Wolves csapatának erre is. Őrangyala nincsen most már senkinek az H2K részéről, ez azonban rendelkezik még a Flash Wolves csapata két játékossal is. A középső ösvényen élet már az inhibitor, akárcsak a felsőn. Az H2K csapata azonban ezt még nem tudja elhozni, a Flash Wolves jól védekezik. És sikerül megvédeniük még azt a Nexus védő tornyot is, amely egyelőre még áll. Illetve most már két inhibitor is föltámad hanvaiból. És jönnek az ízíratok. Igen, ebből most már elég sokat megvásárol a Flash Wolves. Ha jól láttam, most például kettő ilyen vásárlás történt. De amúgy Jankos jól lépett vissza, hogy a nyilvesszőtől hát megmentse Nuklear-t. Így amúgy neki is egy kicsikét még sikerült életben maradni. Te is mondtad, végső képességét jól használja ki. Viszont a vonzás hullám az gyönyörű szép. Sejre is, illetve Kha'Zix-nak is az őrangyal levételére tökéletesen tudott megérkezni, amúgy ezt meg Jankos is túlélte, össze-vissza ugris, bugriskodott. De nem is ez a lényeg, hanem hogy egy csapatharccal el tudta odázni a mérkőzés befejezését a Flash Wolves. Nem, ez már a szünet vége egyébként, mert láttam, hogy igen, mutatják, hogy menni fog tovább, ne ijedj meg. Ez csak egy kis sunyi szünet, nem szünet. Nyugi, csak az adásatok laggolt, nem a játék, nem lesz emiatt szünet. És hogyha nem tudom, hogy laggolt az adásatok? Én ott vagyok, mindenki válla mögött. Csak ne nézzetek hátra. 610 farm fölött van Maple. Szerintem az ilyen... Az egy olyan versenysorozat, ahol a leggyakrabban emlegettem azt, hogy na, mikor lesz rekord? Nyelvessz! Mellé megy a kezdeményezés Sword Art MMD párosával sem tökéletes, most Nuklearék könnyedén ki tudnak lépni. Viszont megindul a Flash Wolves csapata a középső ösvényen. Minionja nincsen arra az H2K-nek, hogy ők is megtegyék ugyanezt.
Viszont a Baron Nashor még elérhető a Flash World csapatán, egy inhibitorra mindenképpen jók lesznek. Kérdés, hogy lehet-e tovább menni. Azért látjuk, az Izirot kapuk védelmet jelentenek a bázison, ott érkeznek egymás után a kis ürességlények. És megelégszik a Flash World csapata azzal, hogy elhoznak egy inhibitort, és kihelyeznek egy őrszemet, egy esetleges teleport MMD részéről érkezhetne. Fordulnak egyébként a felső ösvényre, és takarítják az őrszemet, amit kihelyez időközben az H2K csapata. Egy jomút hallottam elcsattani, ezt Varus használta el. Minionok felgyülemlettek, de hát azért próbálj meg egy Varus, meg egy Azir mellett jól haladni a minionokkal. Gyakorlatilag lehetetlen. Amúgy utolsó tárgya Jankosznak is elkészült, ez pedig haláltánc. De hát most már a tüskékkel is gyógyítja magát, mármint akkor is, hogyha a tüskék nem a közvetlen közelében találnak. Nagyon hatásos tárgy, amúgy odám ne, vásárol magának egy Z0-ot, nem. Vásárol magának egy őrangyalt, ha minden igaz. Így van, hát most már a töltés ideje visszajött, meg lehet vásárolni ismét ezt a tárgyat, hasznos lesz számára. Yeah. Ilyet még nem is láttunk, őrszemek meg kihelyezésre kerülnek a sárkány környékén, egy perc múlva éled az ősi sárkány is. Kicsit több mint másfél kell még a Baron Nashor éledéséhez, így a 61. percben. Hát azért már jó párszor lejöhetett volna a Baron Nashorra, mindig azonnal megölték volna, amikor éled. Maple pedig megkapja a kék erősítést a mérkőzésen 63-ára is. Karszaik viszont talán kicsit bajba kerülhetnek Shane miatt. Megem is oda piszkált egy kicsit. Igen. Ennyire jó volt, hogy ott volt. Jöjjön máskor is. Amúgy eleven szabjája már így is van Karszának, arról nem is beszél, hogy a Sterak is már réges-régot figyel rajta, talán első tárgya volt. Igen, első tárgya volt, ha minden igaz. Nagyon olvasó után. Az első igen. Tényleges tárgya akkor igen. Így a korrekt a megfogalmazás. Tud menekülni a pokoli marokból is, vagy bármi más CC-ből, például ami Odoamnénál megfigyelhető. És ez még csak egy tankos Graves. Mellette ott van Nautilus is, akin szintén még mindig. Ott van a Flash Force pedig nem reagál az ősi sárkányra, inkább megpróbálnak a felső ösvényen gyorsan megindulni. Ott marad Jankosz az ősi sárkányra, ráadásul Azirral ők villámgyorsan el fogják tudni ezt hozni, sebzésük van bőven. Nyilván vesző. Be fog dőlni, meg is történt, tehát itt a végső képesség Nuclear-tól. Nem tud hazajönni Febiven jelen pillanatban, és nem is indul el most már hazafelé. Felesleges lenne számára, a középső ösvényen takarít inkább minionokat. Egy tornyot tudott elhozni az H2K, hát pokoli, vagyis hát ősi sárkányával szemben a Flash Force csapata. Ebből már a harmadikat hoznák el a mérkőzésen. Betty jól használja a pálya növényeit, és maximális életerőn most már hiába szenvedett egy átütő nyilvessző sebzést. Jankosz pedig az elővédben egészen addig, amíg rendelkezik tárgyának passzív képességével. Beleüt a Baron Nashorba, szereti, ha fáj. Valószínűleg az egy missclick volt, és egy teleport érkezik, hogyha jól látom amúgy. Esküszöm, az egy teleport volt MMD-től. Ki is ment a teleportja, tehát biztos vagyok benne, hogy az a képesség került elhasználásra. Ja, megint egy missclick? Hát most mit mondjak, az volt. Ki jött, ez biztos, Jankos elhasználja a végső képességét, Bettyre ugrik rá. Swordart viszont szépen menti ki, későn jött a némítás. Bettynek meg kellene halnia, de még mindig él, kap még egy pajzsot, a torony dől közben. És Sword Art az első halott, de neki van még őrangyal. Most jön ki a Kristály Nyilvessző, gól! Ja, Betty, nem ez a sport. Sword Art még mindig él, ki tud jönni. Jankosz életerejét tölti pitang módon vissza Karszából, pedig jó a Sterak. Leveszik az őrangyalát. Karszának viszont nem volt Maple-nek sem. Két gyilkosság az H2K részéről. Itt be kell fejezni a mérkőzést. Mondom én, Betty még életben van, minimális életerővel. Nuclear nem tudja őt elkapni. MMD viszont villan, majd utána vasmacska. Nuclearnek annyi! Ennyi kellett volna, hogy legyen, de nem is tölti az életerejét. Kijön a megváltás, életben tartja éppenséggel még MMDT Sword Artot, viszont dől az inhibitor. Odaána pedig könnyűszerrel tankolhatja ezt a bizonyos tornyot. Az Izirot kapukat nincs idő pakolgatni, mégis egyet kihelyez a Flash Wolves csapata. Próbálják védeni a Nexus védő tornyot. Odaamnit lehet helyhez kötni, aki egyébként lángol akárcsak. Az H2K teljes gárdája 5 fővel rohamoznak, hiába a mélységi roham. A kristálynyilvessző 2-3 ember tud lassítani. Odaamnire jó a sebzés, de kevés. MMD még mindig életben. Jankosz beugrik, és ki lehet menteni még Bettyt? A vasmarok is jön. Most hal meg MMD, legalábbis őrangyalba, de a mérkőzésnek vége. A 64. percben az H2K csapata fölülkerekedik a Flash Wolveson. Annyira jó ezt a teszádból hallani.
Mármint ahogy lezárod a mérkőzést, egyszerűen gyönyörű volt. Kicsit fájt belőle. Megérdemelten győzött, úgy gondolom, az H2K. Bár ennyi erősítéssel szerintem egy fél órával előbb is befejezhették volna a meccset, de nem ez a lényeg, akkor hanem hogy öltek. Megvan. Ez jogos. Mondjuk akkor gyilkosság nélkül hozták volna le a meccset. A fogadóirodák mennyit fizetnek egy gyilkosság nélkül lehozott győzelemért? Ezt neked kell tudni. Meg Alkának. Inkább neki. Amúgy úgy gondolom, hogy az utolsó csapatharc az egy kissé kaotikusabb volt a kelleténél a Flash Wolf szemszögéből. Tehát a vonzás hullám például teljesen mellé ment, senkit nem talált el. Eddig minden egyes csapatharcban, úristen, három emberes, két sebzés hordozós vonzás hullám, most meg, nézd már egy vonzás hullám, na mindegy, mehetünk tovább. És még arra is volt lehetősége amúgy Jankosznak, hogyha minden igaz, hogy beugorjon gyilkosság nélkül. Tehát a sztereckjára ugrott rá Gravesnek, ami alapvetően egy hiba, de még ezért sem tudták őt büntetni az utolsó csapatharcban, mert annyira hamar le lehetett tépni a sebzéshordozók, a lövészeknek az arcát, hogy nagyon. Az H2K csapata későn szerezte az első gyilkosságát, de azt kell, hogy mondjam, végül Európa Taiwanon felülkerekedett. Egyszer. Egyszer. De ez egy BO3-as széria, ami azt jelenti, hogy az elődöntőből még minimum egy, de jó eséllyel két mérkőzésünk van még hátra, hiszen a Flash Wars 2-1-re fog fordítani. Majd utána az eredetileg délután 5-kor kezdődő döntőnk is képernyőre kerül. 7 volt, azt hiszem eredetileg, nem? Nem, 17 órától. Komolyan? Aha. Mindegy, az biztos, hogy mérkőzéseink minimum 3 lesz ma, még maximum 5, úgyhogy érdemes velünk tartani, mi elmegyünk egy rövid szünetre, végre ezt vártuk, eddig a mérkőzés közben zavart, kezdődhet a szünet, maradjatok velünk, és 2K Flash Wolves 1-0.